Nocsak, nem a kotonszökevények. De várj, te meg ki vagy? 2023. június eleje. Kezdtem azt hinni, hogy elveszítem az eszemet. Nem volt nagyon sok haverom kicsikorom óta, csak a remmel jöttem ki, ész volt vele a nóta. De egy napon a vízárdal összebarátkoztam, rajta keresztül ismertem meg a kikóékat. Sanji Becses néven vesznek engem egy kalapba, a kotonszökevények bevetek a csapatba. Gibi Gábor, ez az én nevem, Szegedi kórházból van az eredetem. Vedesbe kerülve megismertem Kikót, akiről kiderült, hogy egy kibaszott zsidó. Móravárosban meg is támadnak engemet, de Petőfi telepen tisztelnek az emberek. Sokkal zsia hatalomról nem is beszélve, a szökevények tagjait éjjel-nappal bérlem. Okés, és te Kiko? Makra honnan jöttetek? Csapákisvárosban nevelkedtem, minden pénzemet beletettem. A siker sohasem lehetetlen, a kotonszökevényeken nevetetek. 5-szoros pulyát adott a világ, a magyar kormánya vannak hibák. A fiatal kölök még mindig diák, de a keresztény még mindig zsák. Makra vagyok a tanyára, jöttem messzítődről. Ma látom őket a patkány között, neveltek fel. Mindenki nevetett, nevesenek. Suliban testvéreke változtunk, sok pénzzel együtt távoznunk. Ez a csapat, marra te paraszti korrupt zsaruk, húzzatok a ravaszt.